Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeink! A Szeretem Szigetvárt Egyesület és Szigetvár nevében tisztelettel köszöntöm Önöket a Merre haladunk Szigetvár 2014 című rendezvényen. Köszönöm, hogy elfogadták meghívásunkat. Már a Szigetváron hagyománnyá vált, hogy polgármester úr minden évben beszámol a szigetváriaknak arról, hogy hogyan is állnak városunk ügyei, miként alakulnak azok a célkitűzések, melyeket a 2010-ben közösen megfogalmazott Szigetvár a legfontosabb várospolitikai programunk tartalmaz. Felkérem Kolovics János urat, Szigetvár polgármesterét, hogy tartsa meg nekünk a tájékoztatóját az elmúlt esztendőben elvégzett munkáról, és arról, hogy merre tart ma Szigetvár. Jó estét kívánok, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Örülök, hogy itt a megújult Vigadóban köszönhetem Önöket ma este. Amikor 3,5 évvel ezelőtt mi szigetváriak szövetséget kötöttünk arra, hogy városunkat kivezetjük abból a szakadékból, amelybe éveken keresztül taszították, igyekeztem reményt és biztatást adni mindenkinek. Bízzanak magukban, bízzanak a sikerben, hogy magunk elé kitűzött feladatokat képes leszünk majd megvalósítani. Szövetségünk a renden, a biztonságon, a kiszámíthatóságon alapult. Azon a kívánságon, hogy életünket, körülményeinket és szolgáltatásainkat a szigetváriak igényéhez szabjuk. Mert a város bennünket szolgál, belőlünk szigetváriakból áll. Idősből, gyerekből, fiatalból, nőből, férfiból, munkásból, gazdából, munkavállalóból és munkaadóból egyaránt. Mi szigetváriak különösen jól tudjuk, hogy mit jelent a szabad akaratunkért és az önrendelkezésünkért vívott küzdelem, hiszen közös munkákat pont azzal kellett kezdenünk 2010-ben, hogy ezt visszaszerezzük. A 2010-ben felelőtlenül bejelentett csőd és szabad akaratunktól ezzel az ország szégyenpadjára ültették Szigetvárt. Majd egy évig pénzügyi biztos mondta meg, hogy mire van és mire nincs Szigetváron. Az adósságkezelés lezárásához nem kellett más, csak közös, mindenen felülemelkedő akarat és a kitűzött céljaink meghatározása. Mert tudtuk, hogy városunknak csak akkor van jövője, ha rendszerben gondolkodunk, ha előre tervezünk. Ha elfogadjuk azt, ami jó, és gyökeresen megváltoztatjuk azt, ami rossz, és újat, mindenki számára jobbat hozunk létre. 3,5 évvel ezelőtt a Szigetvár a legfontosabb címet viselő várospolitikai programunkban megfogalmaztuk hosszú távú céljainkat, városunk kialakítandó képét, azaz, hogy milyen is legyen az évtized közepén Szigetvár. Arról döntöttünk, hogy maradjunk fenntarthatóan működő, emberléptékű európai kisváros, amely vonzó az itt élőknek, a hozzánk befektetni szándékozóknak és a turistáknak egyaránt. Ezekhez a célokhoz igazítottuk stratégiánkat, és ezek megvalósítására kaptunk lehetőséget és felhatalmazást. Már a közös programunk 90%-át teljesítettük is, mert Szigetvár a legfontosabb. Pénzügyi helyzetünk rendezése volt az alapja a kitűzött célok megvalósításának. Amit tudtunk, megtettünk magunktól. Fegyelmezett és szoros költségvetési politikát folytattunk, 3-szor, 4-szer is meggondoljuk, hogy mire költjük az adóforintokat. 2011-től egyensúlyi költségvetéssel gazdálkodunk. Jó emberek tudják azt, ha nehéz a helyzet, elvenni kell, nem elvenni kell, hanem adni. És hogy ez így van, az bizonyítja, hogy a kormány önkormányzatokért végzett munkája is, hiszen az előző kormányokkal szemben felismerték, hogy nem lehet tovább sarcolni az önkormányzatokat. Sőt, segíteni kell abban, hogy munkájukat tovább tudják folytatni a helyi közösségek. Egy esztendővel ezelőtt állapodtunk meg a kormánnyal, hogy az elmúlt évek kormányzati elvonásai miatt felvett városi hitelek terheitől 70%-ot vállalnak át. Hosszú tárgyalások után
Ezt egyébként 50%-ról emeltük 70%-ra, mert a kormányzat részéről tárgyalópartnereink látták a számokat, melyek magukért beszéltek, látták, hogy Szigetvár adóerő képessége más magyarországi városokhoz képest erős. Tudtuk, hogy nagy a tét, tudtuk, hogy 10%-onként 240 millió forintról van szó. Hogy mekkora terhet kell cipelnünk a vállunkon, az előttünk kijelölt úton. Ezáltal újra s újra köszönöm minden jó akarónknak és a tárgyaláson résztvevőknek azt a segítséget, amivel idáig eljutottunk. Majd gyorsan eljött 2014, itt vagyunk évelején, eljött az az év, amely új kapukat nyitott városunknak, amely mély nyomot fog hagyni Szigetvár büszke történelmének a könyvében. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, további 720 millió forinttal gyarapodott a szigetváriak vagyona. 720 millió forintot kapott Szigetvár a kormánytól, megköszönve a szigetváriaknak, hogy a nehéz időkben is helytáltak, fejlesztették a városukat, működtették az óvodákat, iskolákat, szociális intézményeiket egyaránt. Most pedig elmondhatjuk azt, hogy városunknak jelen pillanatban egyetlen egy forint tartozása sincsen. Az adósságkonszolidáció közvetlen hatásait már a tavalyi évben is érezhettük, de ez összesen hasonlítható az idei évvel, mikor szabad levegőt, adósságmentes levegőt lehet itt szívni Szigetváron. Az adósságkonszolidációnak, az államnak köszönhetjük, hogy közösségünk erősítését tovább tudjuk folytatni, civil szervezeteinket idén 21 millió forinttal tudjuk támogatni, és például a 2010-es csőd miatti megyei fenntartásba került zeneiskolánkat saját fenntartásunkban tudjuk működtetni. Köszönöm Delkler András igazgató úrnak, hogy eddig is kitartottak, és ez időszak alatt is mindig számíthattunk az iskolára, természetesen ti is mindig számíthattok Szigetvárra. A kiszámítható és biztonságos költségvetés az alapja annak az új korszaknak, amit pár nappal ezelőtt nyitottunk meg. Adósságunk nincs, vele ment az a keserves évtized is, amikor sokszor hallották a szigetváriak, hogy mit és miért nem lehet megcsinálni. Egy olyan lehetőséget kaptunk, amellyel okosan élve folytathatjuk az utunkat. Az elmúlt évben Szigetvár történetének eddig legnagyobb fejlesztési programját fejeztük be, ennek is az volt az alapja, hogy magunk dönthettünk sorsunkról, és magunk határozhattuk meg azt az irányt, amifelé haladni akartunk. Ezért volt fontos a csőd gyors lezárása. Jó irányt vettünk fel, s belevágtunk a munkába, mert tudtuk, hogy ha a város nem él, az oroszlán szívpályázat adta lehetőségekkel, és nem indítja el azt, akkor legalább 7, de inkább 15 évig erre biztosan nem lett volna lehetőségünk, hiszen az Európai Unió jelenleg érvényben lévő 2020-ig tartó tervezési ciklusa nem támogat ilyen komplex városrendezési, városmegújító programokat. Mi szigetváriak megragadtuk az utolsó lehetőséget. Átalakítottuk a belvárost, felújítottuk a Vigadót, az idén a belvárosi lakókkal közösen felújítunk számos épülethomlokzatot a belvárosban. Közel 50 új ingyenesen használható parkolót is építettünk a belvárosban, és ez tette lehetővé, hogy bővítsük városunk sétáló, autómentes övezetét. Az összes fejlesztésünk alapja a komplexitás volt, mindvégig ez jellemezte. Hiszen ha valamibe belevágtunk, akkor figyelembe kell venni a csatlakozási pontokat, az egymás mellett működő területeket is. Nagy hangsúlyt fektettünk a tervezésre, kivitelezéskor, a lehető legkevesebb gonddal találjuk szembe magunkat, és ami fontosabb, a végeredmény mindenki számára élvezhető és hasznos legyen. Ahogy mi tervezünk, úgy terveznek városunkban a vállalkozók is. Tavaly állami támogatással és saját tőkével egy komoly üzemcsarnok épült, 81 szigetvárinak biztosítva ezzel munkát. Idén egy másik nagy vállalkozás is befejezi üzembővítését, további munkalehetőséget biztosítva az itt élőknek, és még ebben az évben 12 000 négyzetméteres logisztikai központot épít egy élelmiszeripari cég, német és magyar tőkéből.
Köszönöm a szigetvári vállalkozóknak, hogy ma is itt vannak köztünk, és köszönöm nekik azt, hogy munkájukkal és áldozatvállalásukkal hozzájárulnak Szigetvár jövőjéhez. A sikereket úgy tudjuk elérni, hogy az élet minden területén próbálunk könnyíteni. Próbálunk olyan lehetőségeket biztosítani mindenki számára, hogy Szigetvár élhető város legyen. Mint ahogy idén egyetlen adót sem emeltünk meg, sem a lakosság, sem a gazdasági szereplők részére, úgy próbáltunk eljárni az élhetőségért és az olcsóbb létért is. Elsősorban az energiapolitikánkkal, amiben belekezdtünk 2010-ben. Engedjék meg, hogy egy pár szót szóljak erről is. Nagyon örülök, hogy a kormány elszánta magát a jelentős rezsicsökkentést hajtott végre nagy keresztmetszetben. Hiszen miként a városnak, úgy minden szigetvárinak is szüksége van a fellélegezésre. És ahogy a kormány tudja, hogy a rezsicsökkentés segíti a magyar családokat, úgy mi is tudjuk, hogy a helyi közszolgáltatások árának csökkentése segíti a szigetváriakat. Ahhoz, hogy az árakat csökkenteni tudjuk, két dologra van szükségünk. A kiszolgáltatottság kizárására, a szolgáltatási függetlenség biztosítására, és ezeknek a szolgáltatások a folyamatos fejlesztésére. Ahhoz, hogy Szigetvár bent maradhasson az olcsó magyarországi városok körében, szolgáltatásainkat saját kézbe vettük, gondoljanak csak az ivóvízre, melyet többségi tulajdonú önkormányzati cégünk, a Szigetvíz Kft. Szolgáltat nekünk. Éppen ezért tudjuk elmondani, hogy a megye és a régió egyik legolcsóbb vízdíja a miénk, szigetváriaké. Azért tudjuk ezt biztosítani, mert a szolgáltatónkat folyamatosan fejlesztjük, az olcsóság mellett ivóvízünk minősége tökéletes, amit még tovább tudunk fokozni, tavasztól éppen egy KEOP-os ivóvíz minőségjavító pályázattal. És ahogy a minőség, úgy a függetlenség ténye is fontos. Éppen azért dolgoztunk azon is, hogy vízművünk megkapja a víziközmű törvényben előírt akkreditációt, ne kelljen beleolvadnunk más közszolgáltatóba, s már a 400-ból megmaradt 46 vízműcég egyike a szigetváriaké legyen. A függetlenség elérése más területen is fontos, ezért törekedtünk a gázfelhasználásunk csökkentésére is, bár tavaly már több 10 millió forinttal olcsóbban szereztük be az önkormányzat és a városi intézmények részére a gázt, szeretnénk még jobban csökkenteni a vezetékes gáz felhasználásunkat. Ezzel kapcsolatban tavaly elmondtam önöknek, hogy mit tervezünk, beszéltem arról, hogy határozott szándékunk a kormány 20%-os távhőárcsökkentése mellett a távhő árának további árcsökkentése. Ezért a távhő előállításában is fontos lépés előtt állunk. A Szigetvár környéki állami erdészeti céggel közösen faaprítékos hőelőállító üzem létrehozásán dolgozunk, ami további árcsökkenést hoz magával, és munkahelyeket is fog teremteni. A fűtőművet megterveztük, tervekre közbeszerzést írtunk ki, beszerzés eredményes lezárása után nyár elején megkezdhetjük a munkát. Azonban a fűtőművet önmagában megépíteni nem elegendő, az üzemeltetés gördülékenységéhez és az erőmű folyamatos ellátásához az államtól visszaigényelt 10 hektáros területen energianövény termelésébe kezdtünk. Olyan technológiával folytatjuk már ettől az évtől a termelést, ami 70 szigetvári részére biztosít munkát. És ez az, ami ismét alátámasztja a komplexitásban való gondolkodásunkat, hiszen az olcsóbb mindennapok mellett biztosítani tudjuk azt, amit a családok megélhetésének az alapja, és pedig ez nem más, mint a munka. Az önkormányzatoknak ez talán köztudott, kevés eszközük van a gazdaságfejlesztésben vagy a munkahelyteremtésben, nincs olyan szabad pénzeszközünk, amellyel támogathatnánk az új munkahelyek létrejöttét, vagy a meglévők megőrzését. Viszont a törvényesség teljes betartása mellett minden erőnket latba kell vetnünk ahhoz, hogy központi és uniós pályázatokon a szigetváriakat alkalmazó cégek nyerjenek, hiszen az ő gyarapodásuk bennünket, a várost is erősít. Ha 50 új munkahely jön létre, az nagyszerű dolog, de ha csak egy, az is nagyon fontos.
Tavaly Szigetváron 120 új munkahely jött létre. Ezért is köszönöm meg minden munkaadó vagy vállalkozó tavaly tett erőfeszítését, amellyel szigetváriak számára biztosították a megélhetést. Ezért volt fontos számomra a gazdasági világgal is az összefogás megteremtése, új utak, lehetőségek felkutatása itthon és külföldön. Ezért is számítok hosszú távon minden szigetvári vállalkozásra. Amivel pedig mi meg tudjuk hálálni vállalkozóinknak erőfeszítésüket és a segítségüket, az az, hogy segítjük munkájuk végzését, elérhetőbbé tesszük számukra a tájékozódás és a gyarapodás lehetőségét. Segítünk, hogy boldogulhassanak és újabb munkahelyeket teremthessenek. Szigetvár és térsége a 47 magyar szabad vállalkozási zónak egyike lett. A szabad vállalkozási zónák területén plusz támogatásokat kapnak a vállalkozások. Ez minden munkavállaló után 400 000 forintos támogatás jelent minden új munkahely létesítése esetén. Én arra biztatok mindenkit, hogy használják ki ezt a lehetőséget. Tavaly áprilisban Széchenyi programirodát nyitottak itt Szigetváron, a megyében másodikként, ahol minden új Széchenyi terves pályázattal kapcsolatban információhoz juthatnak, segítséget kaphatnak a pályázati ügyekben. Arra biztatok mindenkit, hogy éljenek ezekkel a lehetőségekkel, használják ki saját maguk és Szigetvár gyarapodása érdekében az összes pályázati lehetőséget. Mint már mondtam, az önkormányzatnak szabad pénze nincs arra, hogy új munkahelyet teremtsen, viszont lehetőségünk van arra, hogy közmunkaprogramokra pályázzunk. És mint minden évben, így az idén is megtettük ezt. 160 fő önkormányzati foglalkoztatása mellett városgondnoki feladatokkal foglalkozó Kisváros Kft., a Szigetvári Roma Nemzetiségű Önkormányzat is foglalkoztat, így Szigetváron közel 300 főnek és családjuknak, habár szerény körülmények között, de a megélhetésüket tudjuk biztosítani. Engedjék meg, hogy itt mondjak köszönetet Keszeg Editnek, a Szigetvári Munkaügyi Központ vezetőjének és dolgozóinak a munkájukért, és gratuláljak eredményükhöz, hiszen február elején munkájuk elismeréseképpen átvehették partnerközpontú minősítési díjat Nemzeti Foglalkoztatási Szolgálattól. Tudjuk, hogy a munkalétünk biztonságának egyik alapköve, mégis mindannyian úgy szeretnénk élni, hogy ne kelljen mástól tartanunk. Ne kelljen félni betöréstől, lopástól és utcai zaklatástól sem. Legfontosabb közös értékeink közé tartozik a biztonság. Voltak olyan idők, amikor baj volt, biztonságérzetünk nem volt stabil, városunkat gyakran láthattuk erőszakos eseményekkel kapcsolatban az esti híradóban. Ezzel szemben a pár héttel ezelőtti képviselőtestületi ülésen fogadtuk el a rendőrség 2013 évi közbiztonsági beszámolóját, mely tartalmazta, hogy a megye a legjobban teljesítő kapitánysága nálunk van, itt van Szigetváron. Bűncselekmények elkövetése visszaszorult, felderítések száma növekedett. Köszönöm dr. Harmati Béla kapitány úrnak és a szigetvári rendőröknek tavalyi évben végzett munkájukat. Kérem a jelenlévő tiszteket, vezetőket, hogy tolmácsolják jó kívánságainkat. Azt is tudjuk, hogy mindig lesznek olyanok, akik nem képesek a normális együttélés alapvető írott és iratlan szabályainak a betartására, akkor sem, hogyha a rendőrei teljesen toppon vannak. Éppen ezért, s habár a közbiztonság ellátása állami feladat, Szigetvár az elmúlt években mégis ahol tudta, támogatta a rendőrség munkáját. A hétvégi utcai járőrszolgálatra több rendőrt tudnak idén is beállítani, a városbéri jellegű támogatása segítségével. Hiszen mindannyian tudjuk és érezzük, hogy mekkora biztonságérzetet az, ha látható rendőrség szolgál a városban, ha bizalommal oda tudunk menni a járőrhöz. Már a közterület felügyeletünk és 4 fővel szolgálja a várost, rendőrséggel közös járőrözéseknek és munkának köszönhetően plusz biztonságérzetet ad a jelenlétük.
mint ahogy a szőlőhegyben élők biztonságát is növelni fogja nem sokára szolgálatba álló új körzeti megbízott szolgálatba állítása is. Biztonságunk növelése érdekében tavaly megdupláztuk a köztéri kamerák számát is, így már a 13 darab kamerán keresztül felügyelik a szigetváriak biztonságát a rendőrség ügyeleti szolgálatán, számos sikerrel, hiszen jó pár bűnelkövető elfogása az eredménye az új rendszernek. Kapitány úrral többször is egyeztetve megállapítottuk, hogy a kamerarendszer bővítése jó út, ezért ezt ebben az évben tovább bővítjük, de nem csak a rendszert, a fizikai létét, hanem az azt felügyelő személyi állományt is, így egy további körzeti felügyelőt állítunk szolgálatba. Biztonsághoz a közutak és a közlekedés biztonsága is hozzátartozik. Belvárosunk felújításával egy időben felülvizsgáltuk és újra terveztettük a forgalmi rendet is. A belvárosban és Szigetvár összes utcájában, hogy a közlekedés a lehető legbiztonságosabb legyen, Szigetváron a gyalogosoknak, a kerékpárosoknak és gépjárművel közlekedőknek egyaránt. A forgalmi rend módosításainak kivitelezése részben megtörtént, a belvárosba tervezett körforgalmak kialakítása, melyek enyhítik a csomópontok áteresztő képességét pedig idén tavasztal fog megkezdődni. Itt szeretnék köszönetet mondani Junácski Józsefnek, városüzemeltetésért felelős és közutakért is felelős Kisváros Kft. Ügyvezetőjének és kollégáinak felelősségteljes és nap mint nap látható, érezhető munkájukért. Amikor a biztonságról beszélünk, egyből eszünkbe jut az egészségünk is, családunk és saját létünk biztonsága. Kórházunk jól működik, az állami átvétel óta is, működési területe bővült, sőt, milliárdos nagyságrendű felújítás kezdtek meg az intézményben. A város is kiveszi a részét az egészségügyi szolgáltatásból, kötelezően ellátandó feladatunk a házi orvosi ellátás biztosítása. Házi orvosaink elhelyezése hosszú évek óta megoldatlan probléma itt Szigetváron. Az ANTS-szel és az orvosokkal számtalan tárgyaláson vagyunk túl, az elhelyezésre több alternatíva is felmerült. Az elhelyezés legtisztább és legmegfelelőbb módja mégis az, házi orvosaink új 21. századi egészségügyi elvárásainak megfelelő rendelőben láthatják el a betegeiket. Így megkezdjük az új rendelő építésére vonatkozó tervezés kiírásának az előkészítését, és még ebben az évben szeretnénk elkezdeni az új házi orvosi rendelőt a régi megszokott helyén. Saját egészségünk fontos és pótolhatatlan. Szülőként, nagyszülőként van azonban egy fontosabb dolog is az életünkben, ami nem más, mint gyermekeink testi és lelki épsége. Az, hogy megtegyünk mindent értük, biztosítsuk számukra az életben való boldogulás lehetőségét. Szülőként szeretetben és tisztességgel neveljük gyermekeinket az erkölcsös létre, olyan iránt mutattunk nekik, amivel az élet minden területén helytállnak majd. Szigetvár is kiveszi a részét a nevelésből és az oktatásból. Intézményeket tartunk fenn és működtetünk, képzési palettánkon az oktatási és nevelési intézmények széles köre megtalálható. Az elmúlt 3 évben közel megháromszoroztuk a bölcsődei férőhelyek számát. Már a legkisebbek közül 54 gyermeket nevelnek a szigetvári bölcsődében. Az ő szüleik jól tudják, hogy amíg ők dolgozni mehetnek, addig gyermekük biztonságban és jó kezekben van. 3 óvodánk teltházzal működik, óvodapedagógusaink kreatív szakmai munkájának köszönhetően már a 3-6 éves gyermekek közül is számtalan tehetség kibontakozása válik lehetővé. Az óvodáink környezete biztosítja a gyermekek megfelelő elhelyezését, a játék, a sport és tanulás kiegyensúlyozottságát. Szigetváron már kisgyermekkorban lehetőség van a gyermekek egyéniségének megfelelő foglalkozásokon való részvételével, legyen az tánc, zene, kézműves foglalkozás, nyelvtanulás vagy óvodai birkózás.
Idén a sportot fejlesztjük tovább óvodáinkban. Szigetváron 2 óvoda területén tudunk ovifoci pályát építeni, Buzánszky Jenő által alapított ovifoci alapítvánnyal karöltve. Így a szigetvári ovisok szeptembertől a méretükre szabott pályán rúghatják a bőrt. Azonban az óvodák fejlesztése, az intézmények épületeinek felújítása, az infrastruktúra fejlesztése önmagában kevés. Gyermekeink és pedagógusaink mellett a szülők közössége és a szigetváriak összetartozása az, ami együtt életet lehel ezekbe az intézményekbe. Ezt tudjuk mi is, tapasztaljuk nap mint nap. Hadd meséljek el önöknek egy pár héttel ezelőtti történetet. 3 évvel ezelőtt az óvodai alapítványok javára jótékonysági akciót szervezünk évről évre. Megmozdulásunk lényege az, hogy a szigetvári piacon becsületkasszás sült krumpli vásárt tartunk az óvodák pedagógusaival együtt. Vásáron mindenki annyit fizet, egy rendben sült krumpliért, amennyit jónak látsz, ha vásárol, kap mellé egy pohár meleg teát vagy forralt bort. 2011-ben a Mici Mackó óvodának gyűjtöttünk plusz bevételt, 2012-ben a Zöldmavó ovinak, 2 héttel ezelőtt pedig a Napsugár óvodának. 2 óra alatt közel 60 000 forint gyűlt össze, abba a kasszába, amit a gyerekek készítettek erre az alkalomra. Nagyon szép, formázott és rajzolt papírból készült ez a kassa. Szép szám, gondoltam, azt is tudtam, hogy az óvodánál jó helye lesz a pénznek. Pár nappal később a Napsugár óvoda alapítványi bája, utána újra megerősödött bennem, hogy mit is jelent a szigetváriak erős közössége, mit is jelent az, ha a szigetváriak kitűznek maguk elé egy célt. Azt minden alkalommal és mindig teljesítik. Az óvoda jótékonysági alapítványi bája 757.775 forinttal zárt. Ez egy 2 napos rendezvény, de ezzel nem azt szeretném mondani, hogy 2 nap alatt ennyi pénzt gyűlt össze. Ez az kellett, hogy évtizedeken keresztül ezek a pedagógusok a szülőkkel együtt karöltve tették nap mint nap a dolgukat. Ez a közösség ereje. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ez az, amiről érdemes beszélni minden alkalommal, amikor évente itt összegyűlünk. Mindannyian tudjuk, hogy a köznevelési törvény változásával tavaly 2 általános iskolánk és középfokú oktatási intézményünk állami fenntartásba került, de a város vezetése úgy döntött, nem engedi el a kezüket teljesen, hanem működteti ezeket az intézményeket. Változás történt ugyan, de úgy alakítottuk a mindennapokat, hogy se gyermekeink és szüleik, se pedagógusaink ne érezzenek abból semmit, minden úgy menjen, ahogy azt megszokták, minden szigetvári iskola hírnevéhez méltó módon működhessen tovább. Működtetőként próbálunk megtenni mindent azért, hogy az iskolák infrastruktúrája megfeleljen a pedagógusok elvárásainak, élhetővé tegye a mindennapokat. Tavaly az Istvánffy Miklós általános iskolában szabadtéri fitnesspark építésében segített a város, és már a sporteszközök átadóján megbeszéltük, hogy hogyan tudjuk idén tovább bővíteni a parkban található sporteszközöket. A Tinódi Lantos Sebestyén általános iskolában a szellőző rendszert és a nyílászárókat tudunk idén felújítani, 33 millió forint értékben, amit egy intézményfelújítási pályázatból finanszírozunk meg. A gimnázium Rákóczi utcai épületére is ráfért már a felújítás, sőt, hosszú évtizedek óta tartozik a Városmárbáró Biderman Rezsőnek és a szigetváriak összefogása által épített épületszárny tetőszerkezetének rendbetételével. Mi ezt most megtehetjük, és fel lesz újítva a tetőszerkezet. Tavaly ősszel fejeztük be a tető megerősítésének az első fázisát, további munkát az állam támogatásával, mintegy 30 millió forint összegben idén nyáron folytatjuk, hogy a munkálatok ne zavarják az oktatást. De mire megkezdik az új tanévet, addigra a régi épület tetőszerkezete is rendben lesz. Működtetőnként próbálunk minden feltételt biztosítani ahhoz, hogy pedagógusaink a tőlük megszokott módon naprakészen
és a legmélyebb szakmaisággal oktassák és neveljék gyerekeinket. Tanáraink tökéletes szakmai felkészültségének köszönhető az, hogy az általános iskoláinkban kiváló eredményeket érnek el a gyerekek, a tanulmányi versenyeken, jó eredménnyel nyernek felvételt a középiskolába, de tanáraink érdeme az is, hogy a sajátos nevelési igényű gyermekek is magas színvonalú oktatásban részesülnek. Középiskolánk, az Irényi Miklós Gimnázium, szakközépiskola és szakiskola a több évtizedes sikeres működése eredményeképpen Szigetvárt térségi szinten a képzés meghatározó szereplőjévé tette. Gimnazistáink főiskolai és egyetemi továbbtanulási mutatói jó kategóriában helyezkednek el, míg a legmagasabb szakmai felkészültséget a szakiskolásaink részére a mesterképzések tekintetében, sőt, mestervizsga letételére is lehetőség van az iparkamarával történő kohézióban. Hazánkat sújtó szakmunkás hiányon és a lemorzsolódáson kíván segíteni a 3 éves duális szakképzés bevezetése itt Szigetváron is. Jelenleg minden szakiskolai beiskolázás így történik. A tanulók a második és harmadik tanévben vállalatoknál, vállalkozóknál, itt a szigetváriaknál lehetőség szerint töltik a szakmai gyakorlatot, ezért rendkívül fontosnak tartjuk a gazdálkodó szervezetek és a vállalkozások szerepvállalását is a tanulók gyakorlati képzése és a szakmai utánpótlás nevelése szempontjából. A bölcsődét, az óvodákat és minden iskolánkat érinti az intézményi étkeztetés, amit idén ősztől teljes egészében újra a város fog biztosítani. Meg fog szűnni az a szolgáltatási szerződés, ami egy rossz döntés értelmében 2009-ben kiszervezte a szigetvári gyermekétkeztetés nagy részét. A profit orientáltsággal szemben újra előtérbe kerül a gyermekeink egészséges étkeztetése. Éppen ezért csatlakoztunk a Mintamenza programhoz, amelyben a meghatározott fejlesztési célok közé tartozik, hogy pályázati és városi támogatásból a konyha teljes felújításra kerüljön. Így az egészséges ételek között például bevezetésre kerülhet a vegetáriánus ételek kínálata is, illetve a vadhúsok étkezésbe való bevonása. Gyermekeink egészsége, közérzete és eredményeik azok, amik bebizonyítják a szigetvári oktatási és nevelési intézmények sikereit. Ezek az intézmények mindenben az élen járnak, s tudjuk jól, hogy gyermekeink jó kezekben vannak. Ezért szeretnék most pedagógusainknak és az intézmények dolgozóinak köszönetet mondani a vezetőiken keresztül. Áldozatos munkájukért és közösségünkben való meghatározó szerepvállalásukért. Megkérem a jelenlévő vezetőiket, hogy tolmácsolják ezen jó kívánságainkat munkatársaiknak. Szigetvár városképe, közbiztonsága és élhető környezete az, ami alapján egy újabb sikerről számolhatok be önöknek. Szigetvár gyógyhellyé vált. A rendszerváltozás óta mindössze 4 ilyen települést nyilvánítottak gyógyhellyé Magyarországon, most Szigetvár 5-ként került fel a gyógyhelyek térképére. Egyébként pedig az országban jelen pillanatban összesen 17 ilyen település van. Ilyen települések Sárvár, aztán Hajdú-Szoboszló, hogy csak a nagyobbakat mondjam, és természetesen a budapesti Nagyfürdők és annak környezetük. A rendszerváltozás óta mindössze 4 települést nyilvánítottak gyógyhellyé, és a gyógyhelyek térképére Szigetvár felkerült. Ez nagyon fontos. Az önkormányzat 2011. októberében indította meg a gyógyhelyi nyilvánítás folyamatát, amelyet a Szigetvár a legfontosabb című 2010-ben elfogadott programunk is tartalmazott. Az eljárás több mint 2 éves munka gyümölcse, szigorú vizsgálatokkal és feltételekkel megfeleltünk mindennek, büszkén mondhatjuk, kiérdemeltük az elismerést. Szeretném ezúttal megköszönni Mátyás Gergőnek, a gyógyfürdőt üzemeltető Szigetvíz Kft. Ügyvezetőjének és munkatársainak gyógyhelyi minősítésben vállalt és az elvégzett munkájukat is.
A város évtizedes bezárkózása után Szigetvár elindult abba az irányba, hogy szélesebbre tárja kapuit mind a hazai, mind a külföldi turisták előtt. A gyógyhelyi minősítés eredményeként ugrásszerűen nőni fog a pihenni és gyógyulni váró turisták száma, és ez további lehetőségeket jelent majd az itt élőknek. A gyógyhelyi minősítés több milliárdos beruházásokat indíthat el, és ezek révén az alappillér, a munkahelyek száma is gyarapodni fog. Nyugodt szívvel mondhatom, hogy a város biztosította a lehetőséget. Ha valaki Szigetváron a turizmusból szeretne megélni, annak ez tisztességgel menni fog a későbbiekben. Az alapokat megteremtettük. A gyógyhelyi nyilvánítás Szigetvár minden polgárának hasznos és előnyös. Ahogy bővülnek a gyógyhelyre épülő szolgáltatások, úgy nyílnak meg újabb és újabb munkalehetőségek a szigetváriak előtt, elég, ha csak a már eddig is bővülő magánszálláshelyekre, építkezésekre vagy egyéb kiegészítő szolgáltatásokra gondolunk. A szigetvári gyógyhelynek már most is híre ment. A múlt hét végén a BMW-n megrendezett utazási kiállítás egyik leglátogatottabb kisvárosi standja a szigetvári volt. A mostani siker mérföldkő városunk életében, amellyel új lehetőségek, új feladatok előtt is állunk. Amikor turizmusról beszélünk, a városi programokat is meg kell említenünk. 3 évvel ezelőtt elköteleztük magunkat a minőségi programok mellett. Olyan rendezvényeket szerveztünk, melyek kielégítik a szigetváriak igényeit, és biztosítják a gondtalan szórakozás lehetőségét minden korosztály számára. Sőt, ezek szinte egytől egyig turisztikai értéket is képviseltek. Mert a rendezvényeink egyre növekvő tendenciát mutatnak a más városokból, vagy éppen a határon túlról Szigetvárra érkező turisták tekintetében. Ha visszatekintünk az 1 évvel ezelőtti rendezvényre, 2013 őszére, ekkora látogatottsága még nem volt soha a Zrínyi napoknak. Szigetvár a történelme mellett rendezvényeivel is közvetíti a kultúrát. Úgy, hogy városunkhoz méltó programokat biztosítunk mindenki számára, közös ünnepléssel, rendezvények témája szerint megemlékezéssel, vagy éppen vigassággal. Csatlakoztunk az élő zene mozgalomhoz, és csak is valódi zenei teljesítményeknek adunk teret. Hála az égnek, ebben bővelkedünk is itt Szigetváron, hiszen zeneiskolánk számtalan tehetséget nevel, és gyakran be is mutatkoznak a hálás szigetvári közönségnek. De emellett a szigetvári amatőr zenekarokat is gyakran láthatjuk a városi színpadokon. Szigetvár rendezvényei más városokban is népszerűek. Holnap éppen a pécsi Kodály központban adnak koncertet a Szigetvári Zeneiskola tehetségei és a belőlük összeállt rockzenekar. Népszerűséget már a hagyományossá vált rendezvényeink is erősítik, így nemzetközi hírű lett a Zrínyi nap, amellett sokan ellátogatnak a Sütőtök Fesztiválra és a nyári zenés estékre is. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! 2011-ben beszéltem önök előtt arról az útkeresésről, melynek az elején jártunk, ami kimozdít minket a nyugvópontról, és mindannyiunknak fejlődés és a siker lehetőségét biztosítja. Mindennapos munka elvégzése mellett mára már csak olyan feladatok állnak előttünk, melyek cikluson vagy ciklusokon túl is átívelnek, melyek elhozzák a hozzájuk fűzött reményeket, és városunk és annak lakóinak a gyarapodását segítik elő. Engedjék meg, hogy beszámoljak önöknek Szigetvár nemzetközi szintéren elért sikereiről is. Ezek szoros összefüggésben vannak a turizmus területén elért eredményekkel, mint említettem korábban, komplex a programunk, komplexitásban gondolkodunk minden esetben. 2010-ben, mikor közösen állítottuk össze azt a programot, mely alapján végezzük nap mint nap a munkánkat, meghatároztuk azt, hogy nem elégszünk meg azzal, hogy rendbe tesszük a pénzügyeinket, meghatároztuk azt is, hogy elindulunk egy másik úton is. Szigetvár fejlődésére és jövőjére felhasználjuk városunk történelmi múltját és az abban rejlő lehetőségeket.
kifordítjuk a kagylót, elővesszük azt a gyöngyszemet, ami Szigetvárt jellemzi, mert Szigetvár egy igazi gyöngyszem. 2011. októberében elmozdultunk ez irányba is, amikor az országgyűlés döntött arról, hogy Szigetvár Civitas Invicta a leghősiesebb város, amely újabb lendületet és erőt adott munkánkhoz. Köszönöm Pikler Imre országgyűlési képviselő úrnak, hogy az országgyűlésben felvállalta ügyünk képviseletét, és több képviselőtársát is maga mellé állítva Szigetvár megkapta e kitüntető címet. Köszönet érte még egyszer. Tavaly beszámolhattam önöknek arról, hogy Szigetvár nemzetközi kapcsolatai is jó irányba haladnak. A török állammal több olyan szerződést kötöttünk, melyek a szigetvári törökkori emlékek feltárására és felújítására vonatkoznak. A Pécsi Tudományegyetem kutatóival és a szakma magyar és török tudományos elitjével együttműködve vágtunk bele ebbe a munkába. 2013. szeptember 20-án 2 sikert is elértünk, hiszen átadtuk a 70 000 eurós török forrásból felújított törökházat, és kutatóink a magyar és a világ sajtó érdeklődése előtt jelentettük be, hogy bár Szulejmán szultán síremlékét kezdtük el keresni, ennél többet, egy egész elveszett törökkori várost találtunk. Itt Szigetvár határában. Ez a város, mely Szulejmán szultán temetkezési helye köré épült, és akkor ebből mindenki tud következtetni arra, hogy amit kerestünk, azt megtaláltuk-e. A törökökkel való együttműködésünkről Orbán Viktor miniszterelnök úrnak 2 alkalommal tudtam beszámolni. A tavalyi évben egyszer a török miniszterelnök, egyszer pedig idén februárban a török köztársasági elnök jelenlétében. Mindannyiunk előtt ismeretes, hogy Magyarország és Törökország kulturális és gazdasági kapcsolatai felívelő tendenciát mutatnak. Elismerés volt miniszterelnök úrtól, amikor azt mondta, a 2 ország együttműködésének a megalapozását Szigetvár, a mi városunk adta. A munkát tovább folytatjuk, a következő közös projektet készítjük elő, hiszen 1-1,5 éven belül megkezdődhet az a 2 millió euró értékű beruházás, ami a szigetvári törökkori emlékek megőrzésére és felújítására szolgál. Ebből az összegből felújítások kerül többek között Szulejmán szultán dzsámija is a várban. Azonban mi nem álltunk tétlenül, nem ölbetett kezekkel vártuk a törökök fejlesztésére szánt euróit. Mi kellett ehhez? Az, hogy Szigetvár végre felébredjen 20 éves szendergéséből, és azt mondja, itt vagyok. Idejében elkezdtünk felkészülni, megterveztünk mindent, és amikor először találkoztunk a kilobbizott partnerrel, elmondhattuk nekik, mi ezt és ezt megcsináltuk, előkészítettük, így várunk benneteket. A munka közös lesz. Az elmúlt 2 évben a Nemzeti Vagyonkezelővel közösen 300 millió forintból felújítottuk a vár falait, gyilokjárót kapott minden bástya, és évtizedek után teljesen körbejárható mára a vár. Elkészítettük, beadtuk és megnyertük a turisztikai attrakció fejlesztéséről szóló újabb 300 millió forint értékű, 100%-osan finanszírozott pályázatunkat, mely az előbb említett Civitas Invicta nevet viseli, és melyből bővül a Vármúzeum és a látogatóközpont is el fog készülni. Az építkezést reményeink szerint még idén tavasszal megkezdjük. A pályázatból a szigetváriaknak és az ide látogatóknak is élvezhető, hasznos attrakciók valósulnak meg, mint például az állandó szabadtéri színpad, de fontos saját identitásunkat erősítő eleme az is, hogy a közel 20 éve Szigetvárról Pécsre elvitt, teljes Zrínyi korabeli tárgyi leletanyagot visszakapja Szigetvár. Mert rossz gazdája volt a város abban az időben, de mostanra újra jó gazdává váltunk, a bizalom pedig visszaállt. 2 héten belül, március 18-án Pécsen írom alá Páva Zsolttal azt a szerződést, amely tartalmazza, hogy a szigetváriak visszakapják azt, ami az övék, a teljes múzeumi leletanyagot, amit Szigetváron gyűjtöttek, de elvittek.
Ezt kapja vissza Szigetvár. Nem kell azonban messze mennünk, ha a nemzetközi kapcsolatainkat akarjuk értékelni. Tavalyi nyár elején az Európai Unióhoz csatlakozott szomszédunkkal, Horvátországgal is kiváló kapcsolatot ápolunk. Magyar-horvát határ mentén, azaz térségünkben támogatást nyerhető az IPA pályázaton keresztül olyan célokra, melyek kapcsolódnak a kormány által meghirdetett új Széchenyi tervhez, be is nyújtottuk IPA pályázatunkat eszékkel közösen. A pályázat jelentős részét a turizmushoz kapcsolódó fejlesztésekre fogjuk fordítani, beleértve a turisztikai infrastruktúra fejlesztést, valamint a kulturális örökség megőrzését. A horvát-magyar határon átnyúló program célja elsősorban a jószomszédi viszony erősítése mellett az, hogy Szigetvár régióközponti szerepet tölthessen be, magyar-horvát kapcsolatokat tekintve, s így profitálhasson a város a horvát kapcsolatoknak köszönhető gazdasági és turisztikai területeken végzett munkából. IPA pályázatunk megvalósításának tehát nagy a tétje, mert az alapja az lesz, annak, hogy Szigetvár legyen az összekötő kapocs Pécs, Barcs, Kaposvár és Horvátország között. Ne legyünk megkerülhető város. Lehetőség is egyben számunkra, mert városunk fekvése frekventált és geopolitikailag rettentő előnyös. A már meglévők és az olyanan építettek mellett ez a lehetőség további fejlett technológiai színvonalat képviselő üzemek, gyárak ide települését és több száz munkahelyet is jelenthet a későbbiekben. Erre ad visszaigazolást az a 12 000 négyzetméteres ősszel felépülő logisztikai központ is, melyről már tettem említést az előzőekben. Mint ahogy kitűnt eddig is, az eddigi szavakból, Szigetvár egyik legnagyobb lehetősége önmaga. Saját kincsei, a hagyományok és a szigetvári gondolatok, természeti adottságaink, kulturális örökségünk, de elsősorban saját magunk, mi szigetváriak. Felelős városvezetőként évekkel előre kell gondolkodnia az embernek ahhoz, hogy a kitűzött célt elérjük, közösen meghatározott feladatok elvégzéséről számot adhassunk. Egyet azonban sosem téveszthetünk szemünk elől, a közösség által kijelölt útról tilos letérni. Sem egyéni, sem idegen érdekek sosem írhatják felül azt, amit az itt élők akarnak, ami a szigetváriakat szolgálja. Mert Szigetvár csak akkor lehet sikeres, ha a szigetváriak sikeresnek érzik magukat. Közös munkánkkal lefektettük az alapokat. Biztonságot, kiszámíthatóságot és rendet teremtettünk. Kijelöltük azt az utat, amelyen tovább kell haladnunk. Mert ezt várták el a szigetváriak, erre adtak felhatalmazást és bíztatást 2010-ben. Ezért pedig engedjék meg, hogy Szigetvár valamennyi polgárához forduljak, és köszönetet mondjak kitartásukért és az eddigi munkájukért. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves barátaim! Beszéltem ma a szabad önrendelkezésünkért vívott harcról, városunk pénzügyi helyzetéről, arról, hogy mennyi pénzt sikerült Szigetvárra hoznunk, és mennyit kaptunk az államtól. Arról, hogy mára egyetlen forint adósságunk sincsen. Beszéltem energiapolitikánk jelenéről és jövőjéről, saját kézben működő szolgáltatóinkról és a rezsicsökkentéséről. Szóltam a munkahelyekről és azokról az intézkedésekről, melyek újabb munkahelyeket teremthetnek közösen a szigetvári vállalkozókkal. Beszéltem arról, hogy javult városunk közbiztonsága, miként fogjuk javítani a házi orvosi ellátást, bölcsődés, óvodás és iskolás gyermekeink jövőjét, miképpen kívánjuk biztosítani Szigetváron. Felvázoltam a turizmusban elért sikereinket és további céljainkat, kiváló török kapcsolatainkat és nemzetközi szintéren előttünk álló munkát, melyek új lehetőséget biztosítanak számunkra. És hogy mindannak,
amiről az elmúlt fél órában szóltam, mi a garanciája? A szigetvárjak közösségének az ereje. Mindig ez a garancia. Mert mi szigetvárjak tudjuk, hogy minden terv és elképzelés megvalósításához erős közösség kell. Mert sikerünk záloga az összefogás, és addig, amíg céljainkért közösen tudunk küzdeni, semmi sem lehetetlen számunkra. Hiszem, hogy tudunk élni a lehetőségeinkkel, és bízom benne, hogy egy év múlva újabb sikereinkről tudok számot adni önöknek. Ehhez kérem a támogatásukat. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, sok sikert Szigetvártak későbbiekben is.